Felkérem dr. Puskás Tivadar urat, Szombathely megyei jogúváros polgármesterét, országgyűlési képviselőt, hogy mondja el ünnepi beszédét. Négy évet kérek. Néhány képre emlékszem, 56-ból. Sem korábbi, sem későbbi emlékeimet nem tudom pontos dátumokhoz kötni. E képeket viszont igen. És miért van ez így? Talán azért, mert különleges atmoszférája volt az akkor történteknek. Gyermekként megéreztem ezt, és ma is emlékszem erre, a dátumra, a képekre. Miniszter úr, alelnök úr, tisztelt szombathelyiek, hölgyeim és uraim, kedves barátok! 54 évvel ezelőtt a budapesti fiatalok jókedvűen, elszántan és felvetett fejjel az utcára vonultak. Tiltakoztak az önkény ellen, tiltakoztak a hazugság ellen, tiltakoztak az idegen hatalom ellen. Azt tették, amit tenniük kellett. Kiálltak a szabadság ellen. Bátor tettük szikra volt, amely fellobbantotta hazugság társadalma. Egy ország tért eszméletre, egy ország követte a pesti fiatalokat. Kivágták a magyar zászló közepéből az elnyomást jelképező idegen címet, s e lyukas zászló azután az 56-os forradalom jelképévé. 1956. augusztus 23-án való emlékezés sokáig tiltott volt a magyar emberek számára. Azonban azok, akik a múltat végképp eltörölni, meghamisítani akarták, óriási tévedtek. A múlt emlékezete nem tűnt el nyomtalan. Elfelejtett félszavakban, távolról érkezett és átvizsgált levelekben, titkon őrzött emléktárgyakban, az emberek humorában hallottuk az előtt, tovább élt a magyar forradalom emléke. 33 évvel később, 1989-ben az 56-os forradalom egy pillanatra újra felfényre. Nagy Imre és a forradalom mártírjainak újra temetése igazságot szolgáltatott. Sokan úgy érezték, ezzel megszabadultak az előző rendszer hazugságaitól. Ahogy a forradalom 1956-ban egy csapásra megsemmisítette a Rákosi rendszer legitimitását, úgy a forradalom nevének és becsületének visszaállítása 1989-ben a Kádár rendszer legitimitását szüntette. 1989 forradalmi változása úgy zajlott le, hogy semmiféle erőszak nem történt. 2010 tavasza hasonló történelmi léptékű változást jelentett. Ismét saját kezébe vette Magyarország népe sorsának irányítását. Ismét bölcs volt és mértéktartó. Békés, de határozott. Kétharmados többséget adott
ezzel lezárta az előző korszakot. 20 éve. 1990-ben a demokratikusan választott országgyűlés első ülésén nemzeti ünneppé nyilvánította október 23-át. Szombathely újkori történelmébe az egyik mérföldkő 1990 október 23-a az önkormányzat megalakulása volt. Tisztelt Közgyűlés! A ma délelőtti ünnepségen emlékeztünk e jeles eseményre. Emlékeztünk a magunk mögött hagyott két évtizedre. Szükségét éreztük annak, hogy e korszak tanúi és alakítói személyesen mondják el gondolataikat a közelmúltról. A választás a demokrácia ünnepe. A szombathelyiek néhány héttel ezelőtt ismét ünnepeltek, és a döntő többség a változásra szavazott. Arra a programra, amely azt hirdeti, lehet jobban vezetni Szombathelyt. Arra, hogy jöjjenek haza a fiatalok, mert Szombathelyen segítséget kapnak, Szombathelyen jó élni. Arra, hogy utak, járták épüljenek, hogy olyan városban éljük, amely kezdi lerázni magáról az évtizedek alatt rárakódott port, és felsejlik alatta a királynői ruhája. Ugyan a városban látszanak még a voksolásra hívó plakátok, ám a múltat le kell zárni. Sehová nem vezet a szembenállás, nemzeti összefogás kell. Töretlen hittel hallom, hogy a múlt közös felidézése, értékeink közös ünneplése vezet mindenkit közös munkához. Ezt kezdtük el ma délelőtt, emlékezvén a két évtizedes önkormányzatunkra. Sikernek tartom azt, hogy pártállástól függetlenül voltak olyanok, akik megérezték a történelem szavát, és eljöttek közösen ünnepelni. A közös ünneplés után aztán egyszerű már a közös munka is, mert csak összefogással, nemzeti együttműködéssel lehet a város felemelkedését elérni. Szombathely akkor lehet a térség virágzó városa, ha nem a széthúzás, az acsarkodás, a kicsinyes, személyeskedő viták jellemzik, hanem az összefogás. Tisztelt Uraim és Hölgyeim! 1956 szelleme mérce zsinór mértékként mutatja az utat. Ünnepelnünk kell, mert nemzetünk nagy pillanatai azért váltak ünnepé, azért váltak hitelessé, mert lényegük mélyén nem az egyén, hanem a közösség állt, az emberek tekintetüket az igazság felé fordították. Az ünnep példa és tanulság. Az ünnep cölöp és igazodási pont. Mérföldkő, amelyet a nemzet elfogad, s tetteinek kiinduló pontja. Az ünnep tartást ad, erkölcsi alapul szolgál és kapaszkodó e nehezen átlátható, bonyolult, anyagias világunkban. Az ünnep a múlt tisztelete.
ünnep kötelez is bennünket. Bennünket, a múlt örököseit, a jövő gyökereit. Kötelez bennünket a hitre. Kötelez arra, hogy keményen, tisztességesen dolgozzunk, tegyük a dolgunkat. Ehhez megkaptuk a szombathelyi emberek bizalmát és támogatását. Soha se feledjük, hogy a közszolgálatára, a város jobbítására szegődtünk. Kérem Horváth Csaba kormányzati képviselő urat, hogy a civil szervezetek nevében mondja el gondolatait. Tisztelt miniszter úr, tisztelt polgármester úr, tisztelt ünneplő közösség itt a teremben és a televízió készüléket előtt. Több civil szervezet képviseletében vagyok itt, kértem szót. Mégpedig a Honderi Asztaltársaság Egyesület, a Rákóczi Szövetség Szombathelyi Szervezete, a Szombathelyi Magyarok Háza Egyesület és a Polgári Egyesület Szombathelyek nevében, mely utóbbinak elnöke vagyok. Ezen civil szervezetek az elmúlt években hosszú idők óta mindig együtt ünnepelnek, együtt emlékeznek az 1956-os forradalomra és szabadságharcra, mégpedig általában október 23-a előestéjén. Most nem így történt. Úgy döntöttünk, hogy ünnepeljünk együtt. Ugyanúgy, ahogy a budapestiek, a főváros vezetésével, az ország vezetőivel, és immár kordonok nélkül, és bízom benne, hogy az egész magyar nemzet lélekben és testben ma együtt ünnepel. Ha 1848. március 15-e elképzelhetetlen Petőfi Sándor nemzeti dala nélkül, akkor számomra elképzelhetetlen egy 1956-os megemlékezés az egyik legszebb, legmegrendítőbb költemény nélkül, amelynek elmondásával szeretnék tisztelegni az elhangzott civil szervezetek nevében az 1956-os forradalmárok, hősök, áldozatok és hozzátartozóik előtt. Mennyből az angyal? Márai Sándor verse. Mennyből az angyal, menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre. Oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok. Ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydió a fákon. Nincs más csak fagy, didergés, éjség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakában. Angyal, vigyél hírt a csodáról. Csattogtass szaporán a szárnyad. Repülj, zuhogj, mert nagyon várnak. Ne beszélj nekik a világról, ahol most gyertyafény világol, melegházakban terül asztal, a pap ékes szóval vigasztal, sejem papír zizeg, ajándék. Bölcs szó fontolgat, okos szándék, csillagszóró villog a fákról. Angyal, te beszélj a csodáról. Mondd el, mert ez világcsodája. Egy szegény nép karácsonyfája a csendes éjben égni kezdett. Én sokan vettem keresztet. Földrészek népe nézi, egyik érti, másik nem érti. Fejük csóválják. Sok ez soknak. Imádkoznak, vagy iszonyodnak. Mert más lóg a fán, nem cukorkát. Népe Krisztusa, Magyarország!